Bátaszeki óvodások, hála az intézményi pedagógiai programnak, na meg a meglévő úszodának, ideje korán megtanulnak úszni. Mint azt majd látni fogják, az merész összefüggéskeresés, hogy ettől virágzott fel a sportág a városban. De hogy a jövő szempontjából fontos lépés volt, azt már a szakemberek is elfogadják. Az óvodában rendszeresen rendeznek sportversenyeket, melynek egyik állomása az úszoda. A legnagyobbak a szülők elmesélése szerint is izgalommal készülnek erre a napra. Nálunk kiemelt szerepe van a vízhez szoktatásnak, az úszásnak. Már középsős korban is elkezdjük a vízhez szoktatást. Ezt egy kolléganőnk végzi a tehetséggondozás keretén belül. Ezen kívül a nagycsoportosok valamennyien hetente egyszer átjárnak az úszodába, és ott szakember foglalkozik velük. Nagyon szép eredményeket érnek el a gyerekek. Igazából a célunk nekünk az, hogy szeresse ezt a közeget, szeressen a vízben lenni, ne féljen a víztől. Úgy gondolom, hogy ebben nagyon szép eredményeket tudtunk már eddig is elérni. Reggeli készülődés az úszoda előterében. Még álmosak a gyerkőcök, küzdenek időnként az oknikkal is, de menni kell, mert rövidesen be kell ugrani a medencébe. Amíg vízkész állapotba hozzák magukat, Nagy Ákossal, az úszók edzőjével beszélgettünk. Ő az, aki azt mondja, nincs közvetlen összefüggés a sportsikerek és a korai vízhez szoktatás között. Az óvodai úszásoktatásnak én azt gondolom, hogy nem elsősorban a versenysport felé orientálás a célja, hanem egy kvázi egy kis úszó generációt neveljünk ki, olyanokat, akik a vízhez vannak szoktatva, tehát akik amikor az általános iskolába mennek, akkor nem lesz számukra ismeretlen ez a közeg. Viszont azért közvetve valamiféle összefüggés azért van, mert az általános iskolai alsó tagozatból próbáljuk utána később kimazsolázni, kiválogatni azokat a gyerekeket, akikből később úszóversenyzőt tudunk csinálni, és azért jelentős előnnyel indulnak azok a gyerekek ebbe a válogatásba, akik már az óvodai úszásoktatásban részt vettek, hiszen kellő alapokkal rendelkeznek ahhoz, hogy utána majd az egyesületi tevékenységbe beintegráljuk őket. Minden kész, még a bemelegítés zajlik, a program vezetőjével a tapasztalatokról beszélgetünk. Kisné Buhert Klára azt mondja, első számú cél a vízbiztonság megteremtése. A gyerekek egy olyan vízbiztonságot szereznek, hogyha bármiféle helyzet előadódik a vízzel kapcsolatban, nem esnek pánikba. Erre későbbiekben az úszás tanulás folyamán olyan szempontból lehet építeni, hogy elemi dolgokkal már szinte nem kell foglalkozni. Egy magasabb szintről lehet ezt az úszást indítani, és a gyerekek is értik már a bizonyos technikákat. Nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, így az óvodába is, és mivel ilyen közel van az úszoda az óvodához, hogy mindenképpen jöjjenek a gyerekek úszni. Megvan ez a lehetőség már középsős csoportban, nagy csoportban, és a szülők is úgy veszük észre, hogy nagyon-nagyon pozitívan állnak a dologhoz. Izgulnak a gyerekek, úgymond az ő részükre ez az első megmérettetés, bár aki ismétlő nagycsoportos, az már tavaly is részt vehetett ebbe a versenybe. De izgulnak, örömmel készültek, és hát azt is mindenképpen elmondtuk nekik, hogy a részvétel a fontos. És aki már ide eljutott az úszodába, mert most sajnos csak 10 gyermek, 12-en jelentkeztek, de 2 közben megbetegedtek, 10 vállalták ezt a megmérettetést. Van, akinek simán megy a táv leküzdése, és akad, akinek többször neki kell rugaszkodni. De drukkolnak a szülők, sőt a gyerekek is egymásnak, és átérni a túlpartra önmagában is dicsőség. Mi már nagyon régóta járunk, tehát mi már olyan másfél éve elkezdtük ezt a szombat délelőttönkénti úszást, úgyhogy csak az előnyére vált a gyereknek, azt tudom mondani. Már tegnap este is nagyon izgult, hogy anya, és ha nyerek, és ha nem, és ha, akkor mi lesz? Nagyon, nagyon izgult, de ügyes gyerek. Persze volt időmérés, de nem azt számít, ki is igazán a leggyorsabb. Aki teljesíti a távot, pólóval is gazdagodhat, többen ebben feszítettek. Hogy végül kiből lesz úszó, majd az idő eldönti. A lényeg a mozgás és a sport szeretete.